Na hát szavaztok újra, ahogy azt a címben láthatjátok, megérkezett a végső kütyümütyű, és most már így azt is tudjátok, hogy mi érkezett meg. Ugye hát, ahogy elmondtam a beharangozóba, Alibabáról jött ez a termék, mert ott a legegyszerűbb beszerezni, és mivel hogy DDP küldte az eladó, így minden vámkezelést ő intézett el. Az ígért időben megérkezett, tehát ténylegesen arra a napra érkezett meg, amelyikre az eladó megígérte, hogy megérkezik. Az UPS szállította. A gyártói leírás szerint ennek a csomagolási súlya az 5,4 kg, hát lemértem én is, nem voltam rest. Ahogy a képen látható, ez tartja is, úgyhogy minden előreláthatósággal eredeti termékkel van dolgunk, mert ugyanis a terméket hamisítják, erre nagyon kell vigyázni. Hasonló csomagolásban láttam már róla videót, ugye elmondtam, hogy Magyarországon erről még nem készült videó, erről a konkrét típusról, de hogyha megnézzük az oldalait, akkor a csomag az sértetlenül érkezett meg, minden oldalát megnézhetjük, szépen egybe van, tehát ez még valószínűleg a gyári csomagolás. Úgyhogy Kínából én még nem rendeltem közvetlenül, így, hogy semmi közvetítőn keresztül, de tehát direkt Kínából még nem rendeltem, úgyhogy a kínai terméket szintén egy kínai kis késsel bontjuk ki. Én ezt most meg is teszem, mert már nem bírok várni, már nagyon akarom látni. Tehát ugye ez az EKE EBC A50L. Ugye az A40L-ről találhattok videót, magyar nyelvűt, de nálam láthattok először magyar nyelvű videót az A50L-ről. Jó alaposan becsomagolták, nem bízták a véletlenre, az biztos. Tehát azért ugye itt még a tengeren túli szállításra jócskán gondoltak, hogy ne esessen szét a csomagolás. Alig lehet kihámozni, de hát azért csak sikerül. És akkor így néz ki a dobozunk, sikerült a tetejét kinyitni, úgyhogy szépen itt van a kiegészítő dobozkánk hozzá, amiben a kiegészítők vannak, ami tartalmaz egy megfelelőségi nyilatkozatot, egy használati utasítást, ugye a számítógépes csatlakozáshoz az adatkábelt, van egy EU-s szabványú tápkábelünk, itt is írja, hogy EU Power Cord, és ugye hát maga a tesztkábelünk, ami 4 pontos mérést tesz lehetővé, ugye van 2 nagy csipesz rajta, és 2 kis csipesz rajta, pozitívnak és negatívnak is. Ugye a szokásos bajonetzáras megoldás a professzionálisabb gépeknél. Ugye hát az a lényege ennek az eszköznek, hogy el tudod menteni képernyőképbe, PDF-be, stb. A mért adatokat a cellákról. Ezeknek a tesztereknek 0 és 5 volt közötti cellákat tudunk csak tesztelni, viszont ezzel már nagy árammal. Azért 50 amperes merítő áram azért az már nem kevés, tehát azért itt a nagy cellákhoz van ez méretezve, és akkor nézzük meg, hogy is jön meg a cucc.
Lehet, hogy én is inkább úgy csinálom, mint a külföldi videókon. Megfogom szépen és így kiborítom, és a dobozt húzom le a termékről. Hát ez aztán jól be van csomagolva. A fehér fólia még ZKS celluxal van összefogatva, hogy biztosan ne jöhessen szét. Úgyhogy ez is egy jó jel az eredetiséget tekintve. És hogyha megnézzük, hogy ez hol lehet megbontani, hát megindítom egy helyen. Alaposan be van csomagolva, tehát itt biztosra mentek, hogy ne sérülhessen a termék. És igen, ezzel van összefogva két fél. Jó alaposan rá van simítva, hogy még véletlenül se indulhasson meg magától. Ezt a későbbiekre eltesszük. Közben bevágom azokat a képeket, ami a megérkezés pillanatában készítettem a dobozról. Ezt azért eltesszük még. És akkor nézzük magát a terméket. Most már ki lehet szabadítani. És íme itt van maga a termék. Még a fehér pufiba becsomagolva, azon kívül még alá is pufi fóliába van csomagolva. Egy nagyon szép kis pofás teszter. Szerintem a legjobb lehet az ilyen hasonló lakossági méretű akkumulátor teszterek között. Gondolkoztam más márkán is, de ott házat kellett volna neki építeni, meg egyebeket, és ez így készen van, ez így biztosabbnak tűnt a számomra, és azért ez már szép nagy áramokkal lehet nagy cellákat tesztelni, úgyhogy jöhetnek a nagy cellák tesztelni, lesz nagy teszt, lesz nagy cella teszt is, tehát itt a nagyon extra nagyokra gondolok, nem az ilyen átlagos cellákra. Majd a szeméttel később foglalkozunk. Ez biztos, hogy már eredeti, mert egy hamisítványt nem csomagolnak be ennyire. Minőséginek tűnik a festés is. Ugye egy kínai árunál a legegyszerűbb úgy megállapítani, hogy hamisítványa, hogy van-e sorja. Hát, ha én itt körbe megyek az éleken, és semmilyen sorját nem tapasztalok, bent lehet, hogy valami csatlakozó mozog. Na szóval így néz ki maga a készülék, sehol egy sorja, megmunkálási hibának nincsen jele, tehát egy tökéletes termék. Ugye hát 5,4 kg. Igen, valószínűleg egy csatlakozó mocorog benne, de az nem lehet baj. Van egy garancia plombánk is, tehát nem igazán kéne szétszedni. Van egy adattáblánk, amin az látható, hogy EBC A50L, itt egy sorozatszám, batteriteszter, még egy sorozatszám, és a lényeg az, hogy AC220 voltos verzió, tehát tényleg azt küldte nekem az eladó, amit kell, hogy európai szabványú minden. Tehát ha ezt bedugom,
akkor nem fog elfüstölni. Igen, egy csatlakozót látok ott, ami egy kicsit szabadabban van, de ez a működését nem befolyásolja. De egyébként semmi nem zörög, nem csörög, ez egy profin összerakott kis készülék. Ugye felhívás, hogy magas hőfok lehet itt a készülékben. Van egy kapcsolóval ellátott tápajzatunk a számítógépes kommunikációhoz, egy csatlakozónk, egy ipari csatlakozónk, egy legalább 12 centis ventilátorral fűti magát a készülék, és hogyha körbenézzük, tényleg egy minőségi kínai termékről van szó, tehát ebbe hibát nem lehet találni, úgyhogy ez már biztos, hogy egy eredeti készülék, és nem hamisítvány. Hát kapcsoljuk be. Tehát, hogyha kibontjuk a hozzákapott tápkábelt, akkor ugye hátul van a csatlakozója és a kapcsolója, főkapcsolója a készüléknek. Egy egész jó minőségű tápkábelt kapunk, bár lehetne egy kicsit rugalmasabb, de olyan 1 méter 20 centi körül van. Nulla állásban a kapcsolónk, lefele, bedugom, készüléket is csatlakoztatom a hálózathoz. És hogyha most bekapcsolom, akkor kéne neki indulnia. És indul is szépen a készülék. Ugye elől 4 gombunk van, és a pozitív és a negatívhoz való csatlakozás, ami úgy néz ki, hogy ha megnézzük közelebbről, hogy tényleges 4 pontos méréssel mér a készülék, de itt a bajonetzáras csatlakozónk, amit csak egyféleképpen tudsz rákötni a készülékre. És ugye van egy külön pozitív és egy külön negatív is, már ha sikerül szétgobozni. Tehát ő lenne a pozitív kábel, ugye pozitívot a pozitívra csatlakoztatjuk az akkumulátorcellára, a negatívot a negatívra, értelemszerűen a készülék felüli véget is a megjelölt pozitívra csatlakoztatjuk. Ugyanez érvényes a negatívnál. Ez már egy nagyon puha szilikonborítású kábel. Ugye van a nagy csipesz, és van a kis csipesz. A nagy csipeszt szoktuk kívülre rakni, a kis csipeszt belülre, és ugye ezt is értelemszerűen a készüléken a negatív oldalra csatlakoztatjuk, de fel is csatlakoztathatom. Tehát a negatív a negatívra, és ugye ez csak egyféleképpen lehet. Meg is van a vezetősáv, finoman ráhelyezzük, és utána a bajonetzárral ráhúzunk. Ez tényleg egy eléggé professzionális készülék már. Ennél már csak az ipari teszterek nagyobbak, ahol több akkumulátort is lehet egyszerre tesztelni, de hát azok nem a kis mennyiségű cellák teszteléséhez van, hanem az ilyen több száz, több ezer darabos teszteléshez. És ugye, ahogy már mondtam, van 4 gombunk, amivel lehet vezérelni az eszközt, és hogyha itt kiválasztom, hogy set 1-1, akkor az egy töltés, egy merítés. Még ezt át kell néznem nekem is. Amint átnéztem,
ki fogjuk próbálni a számítógépes csatlakozást is, ugye ezzel az USB-s eszközzel. Nekem drivert már nem kell telepíteni a laptopomra, mert ugye fent van a inverterek kommunikációjával kapcsolatos CH341 share, azt hiszem a neve az illesztő programnak, az nekem nagyon jó, ami fönt van. Na hát képzeljétek el, hogy mi történt itt a napokban, ahogy gondolkoztam, hogy kéne összerakni a videót. Pakolgattam, egyszer csak azt nézem, hogy mi lóg le a eszközről. Hát a garancia matrica az elengedte magát, úgyhogy oldalanként 3 alul, 2 középen, 2 fölül is, szintén a másik oldalon 5 darab csavar tart vissza már csak attól, hogy beletekintsünk, mert ugye én a garancia matricát én nem bántottam, nem sérült meg, úgyhogy már csak azt tart vissza attól, hogy beletekintsünk, hogy 12 darab csavart kihajtsunk a megfelelő csavarhúzóval. Most ez lesz a megfelelő csavarhúzó. Na jó, csináljunk egy kis varázslatot. És hát kész is van a 12 darab csavarnak a kihajtása, úgyhogy nincs is más hátra, hogy belelessünk, mint hogy ezt kényelmesen leemeljük, ezt a kis külső borítást. Ilyen nemes egyszerűséggel. Ennyiből áll az egész. Úgyhogy, hogyha belelesünk, majd mindjárt kézből is megmutatom. Úgyhogy, hogyha belelesünk, így messzebbről ez így néz ki. És akkor kézből is megnézzük, hogy mik lapulnak itt, és mi okozza ezt a csörgést, mozgást, ami benne van, amit a kicsomagoláskor észleltünk. Úgyhogy nézzük meg kézből. Ugye hát azért eléggé jól össze van rakva. Van egy 5 volt 60 amperes tápegység, ugye a visszatöltéshez. De ugye az egész házra van írva, hogy vigyázat, meleg lehet. Úgyhogy lehet, hogy az egész ház funkcionál úgy, mint hőleadó. Aztán van ott egy kijelzőnk, egy vezérlőpanel, és itt is van egy panel, mindjárt megfordítom. Ugye van egy nagy légszállítású, szerintem 120-as ventilátorunk. Ott van a adatkommunikációnak a kiépítése, és ugye a 230-as tápellátás. És hogyha még fordítok rajta, akkor látható, hogy azért itt szép áthidalások vannak, tehát itt az 5 volt át lehet küldeni. És hát ugye ott látható egy szép sor, hát hogy az is FET, vagy MOSFET, vagy IGBT, ezt én nem tudom. De ezek vannak a nagy hűtőbordára vezetve. És természetesen a kábelezés. És szerintem az is megvan, hogy mi okozta a zörgést, mégpedig ott az a kis ajtó. Az úgy szépen lifeg. Ennyi volt mindösszesen az, ami okozta. Ugye a sorkapcson, a tápnak a sorkapcsán, ugye hát ahogy belerakod a
érvékhüvelyeket, szétnyomja a műanyagot, és sokszor nem akad be. Úgyhogy hát így néz ki belülről a ZKE Tech EBC A50L. Akkor gyorsan össze is rakjuk. Összeügyelve, hogy egy kábelt se csípjünk sehova. Ugye a készülék hátulján van a számítógépes csatlakozása a lehetőség. Ugye ezt sem tudjuk csak egyféleképpen föltenni, és ezt is tudjuk rögzíteni a bajonetzára, vagy anyával, kinek hogy tetszik. És ugye értelemszerűen ez a vége, az USB-s vége megy a számítógépbe, és nézzük ott. Nos, tehát telepítsük föl a szoftvert, de gyorsan előtte nézzünk bele az egyik szoftvernek a használati utasításába. Ugye mind a két verzióhoz külön van készítve használati utasítás. Hát 16 oldalnyi, azért itt le van írva bőséggel 16 oldalon keresztül, hogy a szoftvert hogy is kellene használni, és mire is jó, mind a két verzióhoz külön használati utasítással. De most az 1.6.6-ot fogjuk feltelepíteni, itt a telepítője. Rákattintunk kétszer. Ugye a Windows megkérdezi, hogy engedélyezzük-e a telepítést. Igen, engedélyezzük. Elindul a telepítő. Next-re rányomunk. Ahogy szoktuk, hát hogyha nagyon akartok, adhatunk neki egy Home nevezetű kampanit. Next, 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 és már települ is. Finish, és kész van. Automatikusan nem kerül ki az asztalra, hanem a listába ki kell keresni a ZKE mappát, és ki kell húzni az asztalra, hogy láthassuk az indítóikont, hogy ne kelljen mindig keresgélni. Egy üres USB-be csatlakoztatom a kapott TTL USB átalakítót, és itt a Tools-ra kattintva rámegyek, hogy Connect Device,
COM3-at érzékelte is, connect, és már connectált is, itt fölül látható, hogy ki is írta, hogy COM3 csatlakoztatva, de ehhez több eszközt is lehetne csatlakoztatni, ennek még nem tanulmányoztam át a használati utasítását, ennek érdemes azért utána olvasni, hogy hogy lehet és mire lehet használni a 6 eszközt és hogyan. Leokézzük a kilépést, és akkor fölrakjuk a másik verziót is. És akkor rakjuk fel az 1.8-asat is. Megnyitom az 1.8-asnak is a mappáját. Itt is 4 darab fájlt fogtok találni. Ezek közül az egyik az exe, azt kell futtatni. És ugyanúgy megkérdezi a Windows, hogy telepítheti-e? Persze telepítheti. Elindul a telepítő. Itt is next, itt nem kell már beírni esetleg a home-ot se, ha nem akarod, csak a next-ekre kell kattintani. Már kész is. És ez se kerül ki automatikusan a tálcára, hanem ezt is megkeressük a listában. Ugyanúgy az EKL mappába ott kell lenni egy olyannak, hogy EB szoftver. Nem az EBX volt előbb, és most pedig az EB-t keressük meg. Kitesszük a tálcára, megnyitjuk a programot, illetve most elszúrtam először, akkor most újra kilépek, tehát először újra kilépek, csatlakoztatom a USB-t szintén, mielőtt megnyitom a szoftvert, és akkor az EB tester szoftver meg is nyílt, COM3-at érzékelte is, a connectre nyomunk, és már csatlakozott is az eszköz. Ugye itt írja alul, hogy EBC A50L. Tehát ezért nem mindegy, hogy melyik verziót telepítjük föl. Úgyhogy ez szuperül csatlakozott. Nézzük a teszteket. Hát akkor nézzünk meg egy cellatöltés tesztet. Hát jelen pillanatban csak kisméretű cellákkal tudok szolgálni, mert a működő akkumulátort nem fogom ezért szétbontani, hogy most azt mérjük le. És jelen pillanatban egy ilyen 2P-s, azaz 2 darab 18650-es lítium-ion cellát fogunk először feltölteni, utána pedig lemeríteni. Úgyhogy ezek körülbelül cellánként olyan 1000 mAh tudnak, de olyan 1,5 amperrel fogom őket tölteni és meríteni is, mert annyit el kell viseljenek, ugye 750 mAh fog jutni per cella, mivel hogy 2 párhuzamosan kötött cella, ugye hát akkor a áramerősség az elosztódik közöttük, és akkor csatlakoztassuk is a mérővezetékeket. Először a negatívot, mindig meg kell győződni arról, hogy helyes polaritással kössük be az akkumulátort, még véletlenül se kössük be rossz polaritással. Mondjuk így, egyszer a kicsi az ide mellé, polaritás jó lesz, polaritásunk az jó lesz, és a pozitívot természetesen pedig a ellentétes oldalra kötöm, de először csatlakoztatom az USB-t, csatlakoztatom a eszközt, ugye connect gombbal, és csak utána csatlakoztatom magát a mérőzsinórokat.
És így szépen meg is áll a két darab cellánk, ugye párhuzamosan kötve. Úgyhogy kezdjük is el a töltést. Most nézzük meg ezt a folyamatot a számítógép képernyőjén nézve is. Tehát ugye a töltő az be van kapcsolva, illetve hát a akkumulátor teszter be van kapcsolva. Csatlakoztatom a USB-t egy szabadon lévő ajzatba. Utána megnyitom az EB szoftvert. Az akkumulátor még mindig nincs csatlakoztatva, és a COM3-ra rányomunk, hogy Connect. Nálam most a COM3-on van, és már csatlakozott is az eszköz. De még mindig nem csatlakoztattam a pozitív mérőzsinort, úgyhogy ezt most meg is teszem. Egyik csipesz és a másik csipesz, és meg is jelent nekünk itt a cella jelenlegi feszültsége. A programban lehet nagyon sok mindent elmenteni, mint a mért adatokat, valamint a görbéket, és képbe is el lehet menteni a tesztet. Tehát ez nagyon jó kis funkció. Ugye itt lehet beállítani a jelenlegi tesztelést, hogyha csak single tesztet akarunk csinálni, azaz normális tesztet. Hát a töltésre azt a kifejezést találták ki, hogy CCV, és ugye itt 1,5 amper nekünk a két párhuzamosan kötött 18650-esnek a töltési tesztjéhez ez bőven elegendő lesz. 4,2 voltnál álljon meg, és 0,35 ampernál ott is álljon le a töltés. Hogyha az adatok helyesen meg vannak adva, akkor csak rányomunk a startra, kattan a készülék, és elkezdi tölteni az akkumulátort. Ugye itt a jobb oldalon látható, hogy az amper erősség, ami be van állítva, ugye 1,5 ampert állítottunk be. Hát mivel, hogy nem egészen merítettem le az akkumulátort, így ő már rögtön vissza is vett az áramerősségből egy kicsit. A bal oldali skála pedig a jelenlegi feszültség, tehát az aktuális, és szépen elkezdett emelkedni az akkumulátor feszültségünk. Úgyhogy elkezdtük a töltést, majd a végét megmutatom újra, és hát hagyni kell dolgozni az eszközt. Ahogy az látható, a piros vonal ugye az áramerősségünk, szépen ejti be az áramerősséget, és a feszültséget a kék vonallal pedig tartja, ahogy szépen eléri a beállított végfeszültséget és végáramerősséget, majd amikor a végáramerősséget eléri, abban a pillanatban a teszterben kattan egy relé, ami bármikor most már bekövetkezhet, és leállítja a töltési tesztet. Úgyhogy nem csak nagy cellákhoz lehet használni a tesztert, hanem kisebb cellákhoz is, mivel 0,1 ampertől beállítható minden egyes amper érték. És kattant a relé, és megállította a töltési tesztet a teszter. Úgyhogy nagyon precízen működik. Most nézzünk egy merítéstesztet. Természetesen, ahogy már említettem, menthetjük az adatokat, Save Datára kattintunk, akár megadhatunk egy tetszőleges nevet neki, most azt írom neki csak, hogy töltés, töltés 1, és aztán olyat is menthetünk, hogy Save Curve, ennek is azt írom csak utána, hogy töltés 1, és valamint elmenthetjük az adatokat azt is, hogy Save Picture, és ennek is csak azt a nevet adom, hogy töltés 1, az eredeti név után beírva.
és ezt bármikor vissza is nézhetjük, elmenthetjük, eltehetjük, ahogy most is látjátok. Na nézzük a merítéstesztet. Hát ugyanitt vagyunk ugyanazzal az akkumulátorral, akkumulátorcsomaggal, ugye hát 2 párhuzamosan van, akkor az már csomag, hiába párhuzamosan van. Ha meríteni szeretnénk a tesztelendő akkumulátort, akkor olyat kéne csinálni, hogy clear curve, tehát először is kipucoljuk az előző teszteredményeket, és itt, ahol be lehet állítani a tesztelési funkciókat a szoftverben, ott átállítjuk, hogy arra, hogy DCC, azaz discharge folyamatos árammal. És akkor beállítjuk azt, hogy mondjuk az amper az ugyanúgy legyen 1,5 amper, 1,5 amperrel merítünk, a megállítási feszültség viszont elég a 3,6-re állítjuk, mert én szerintem egy lítium-ion akkumulátort sem szabad túlmeríteni, és az e-cigiknél ugye a legtöbb készülék ilyen 3,6 volt körül nem hagyja tovább meríteni a lítium-ion cellákat, ugye a cserélhető aksis modoknál. Időintervallumot nem adunk meg neki, tehát amikor ő eléri a 3,6 voltot, ő meg is fog állni, és hogyha be van állítva minden, jól be van állítva, akkor rányomunk a startra, ugyanúgy kattanni fog egyet a relé, és elindul a teszt. Tehát most merítjük az akkumulátort, ahogy hallottátok, elindult a teszt, mert kattant a relé a eszközben, úgyhogy itt szintén ugyanúgy látható, hogy mennyi amperrel merítjük, és mennyi a feszültsége a cellánknak, amit éppen tesztelünk. Úgyhogy szépen rajzolódik ki, ahogy elkezdi meríteni az akkumulátort. Tehát az éppen merítendő cellát, és szépen esik is be a feszültség, az áramerősség 1,5 amper, tehát ő amint eléri a 3,6 voltot, a teszter ugyanúgy meg fog állni, mint töltéskor. Na majd megnézzük a végét. Tehát lassan véget ér a merítési ciklus. Ugye ez megint szintén egy single cycle volt, tehát single cycle inkább úgy mondanám, tehát egy egyenes, tehát sima ciklussal próbáltuk most újra ki. Hamarosan, ahogy látható, eléri a 3,6 volt lekapcsolási feszültséget az akkumulátor, tehát le fog állni lassan a teszter, és ahogy látható a kék csíkon szépen esik be a feszültség, viszont a ampert az folyamatosan 1,5 amperon tartotta a teszter, úgyhogy eddig gyönyörűen dolgozik, szerintem, és így a jövőben bátrabban fogok nekiállni a nagyobb cellák komoly árammal való tesztelésének. És kész. Kattant a relé, elértük a 3,6 voltot, és leállt a teszt. Itt alul a sávban írja, hogy 1680 mAh, ezt tudja biztonsággal ez a cella, illetve ez a 2 darab cella. Ugye még mindig párhuzamosan vagyunk kötve, de most jöjjön a legutolsó tulajdonsága, ami egyben a legjobb tulajdonsága is ennek az eszköznek. Nézzük is meg, hogy mi az. Ugye hát itt is elmenthetnénk a merítésnek a adatait, ugyanúgy, ahogy az előbb mutattam, de a legjobb része az
ugye tisztítom a görbéket. Szóval a legjobb része a szoftvernek a ciklikus automata teszt sorozat, tehát többféle tesztet lehet neki megadni. Tehát rámegyünk oda, hogy Settings. Az egyes step az egy töltés lesz, méghozzá 1,5 amperen. Cutoff az voltage az, tehát a feszültségünk az 4,2, és a befejező az 1,1 ampernál ő fejezze is be, sőt inkább fél ampernál, 0,5 ampernál ő fejezze be a töltést, és akkor ad. Akkor a step 2 az egy wait lesz, azaz várakozás. És itt a percet lehet megadni neki, hogy 5 percet várjon, ad. És akkor a step 3 az pedig egy merítés lesz. Megadjuk neki, hogy DCC. És pedig 1,5 amperral merítsünk. A feszültségünk az 3,6 lesz. 3,6 merítsünk. Egy nullát még beírunk oda, hogy nem, azt ki is törölhetjük. Azt mondja, hogy a currentünk az 1,5 amper, 1,5 amper, és ez a harmadik lépésünk. Összesen 6 lépést tud kezelni a program, és ad. És utána még adhatunk neki egy negyedik lépést, hogy tárolási feszültségre vigyük a cellát. Azt mondja, hogy 1,5 amperral töltünk. Másfél amperral 3,85-re. 3,85-re. És a cutoff az pedig 1,5 amper. És a cutoff az pedig 0,5-nél. 0,5-nél mondom. 0,5 és ad. Tehát 4 tesztlépést fog automatikusan végrehajtani a teszter, és hogyha rákattintok az elsőre, akkor rányomok a startra, és mindazt, amit eddig manuálisan csináltunk, azt ő automatikusan is meg fogja csinálni. Tehát ugye le van merítve a cellánk,
akkor nyomok egy startot, hogy töltse, és mutatja is a tesztlépéseket, hogy hol tart. Kis idő múlva visszatérünk, és megnézzük, hogy hol tart az automata teszt sorozatunk. Bármelyik pillanatban véget érhet az első ciklus, azaz a töltés, és átléphet a várakozó állásba. Ugye töltés után a kisütési teszthez jobb várni minden egyes cellánál egy kis időt. Lítium-vasfoszfátnál mondjuk 1 perc elég, de lítium-ionnál azért inkább 5 perc pihenő idő kéne, én szerintem. De ezt mindenki maga dönti el, hogy hány perc várakozási időt állít be. Már csak 0,51, és meg is állt az első ciklus, át is lépett, ahogy látható, a második ciklusba, úgyhogy 5 perc után el kell induljon a merítési ciklus, és akkor is majd ránézünk. Nos tehát, az imént járt le az 5 perc várakozási idő, és már meríti is a harmadik lépésben a cellákat, és ezt is külön színnel jelöli, hogy éppen a harmadik lépést csinálja, de a run databa is írja, hogy már a harmadik lépés zajlik, úgyhogy eddig tökéletesen működik a automatizálásunk. Tudom, hogy volt benne hiba, a hibákat kijavítottam, csak nem vettem újra a hiba kijavítást, és most már azt a elképzelésemet teszi a gép, ahogy én lítium-ion cellák tesztelését gondolnám. Ugye azért van 4 lépés. Na majd ránézünk kicsit később is. Ugye elindult a ventilátor a kapacitásteszternek, ugye akkumulátorteszternek, úgyhogy eddig nagyon szépen dolgozik. És ezeket az adatokat is külön lehet menteni képbe, és mind a háromféle verzióban is. Tehát a görbéket is külön, képet is külön, és a teljes tesztciklusok adatát is lehet menteni. Az imént lépett át a harmadik lépésből, merítésből töltésre, ahogy az látszik is a képernyőn, szépen jelöli pirossal ismét a negyedik lépést, úgyhogy most tárolási feszültségre teszem a cellákat, és utána az automata tesztsorozatunk véget is ért, tehát ezeket az adatokat is külön lehet menteni, és szerintem nagyon szépen tette a dolgát, bár ide is be lehetett volna rakni a töltés elé egy várakozási időt, hogy kicsit megnyugodjon a cella, de ez úgyis már bontott cella, úgyhogy ezekkel nem lesz gond, hogyha esetleg ez degradálná a cellákat, mert ezeket úgyse fogom használni, de így a teszthez, bemutatásnak teljesen jól hozták azt az elvárást, ahogy be tudjam mutatni a készüléket. Tehát lezárult a negyedik ciklus is, de erről már nem készítettem külön videót. Ahogy látható, így nézett ki a tesztkörnyezet. Ugye maga az akkumulátorteszter, a laptop, és úgy, ahogy az elején is befogtuk a cellákat, ugyanúgy vannak még most is, tehát nem lett elmozdítva egyáltalán. Én szerintem ezek után, ha bárki vesz egy hasonló eszközt, akkor el tud igazodni a beállításokban. Tudom, hogy én is elrontottam a beállításokat egyszer, de hát ezért vannak ezek a tesztek, hogy más esetleg ne követhesse el azokat a hibákat, amit én elkövettem, de a teszter az tökéletesen működik, a ciklikus teszt is tökéletesen lefutott, ami után kijavítottam a hibákat persze, úgyhogy én köszönöm szépen a figyelmet, és sziasztok!